magasságban indul, és akkor mehet. Ott nézzétek, milyen magasan van. Ne húzzátok le. Gyere vele, segítség. Ildi, ne húzzátok le, Ott egy kicsit lóg a végén, kicsit följebb kell. Mindenkinek hozzá kell érnie. Itt egy picit lóg sajnos. De én itt nem tartom. De ne toljátok! De nem értem, hogy nem toljátok. Itt egy picit lóg. De egyébként lefele kell vinni, csak tényleg emelitek fölfele. De nem én tartom. De miért ez magától? Itt egy picit lóg, elnézést, hogy mondanom kell, de hogy légy szíves, hogy rakta is alá. Jó, csak egy... Jó, Kláris, szépen elegethető. 1, 2, 3, indul szépen lassan. Lassan. Ott lóg Balázs, egy picit nálatok, bocsánatot szólok. Húbja, akkor engedjük. Jobban engedjük. Hát nézd, itt van, nincsen. Jó, de háromban jó, az egy picit túl lett volna, Klári. Elnézést, Dani, nálatok, egy picit lóg, emeljétek, légy szíves vissza. Lefelé, nem fölfelé, lefelé. Itt még mindig lóg, bocsánat, vissza kell tolni. Nem bírom ennyi ideig fenntartani a kezem, szóval is Sok fáj már. nem érem föl. De nem értem, hogy miért fölfelé. Anna egy kicsit nálad lóg. Tolják fölfelé. De miért? Toljuk föl. Azt mondtad, letoljuk. Lefelé engedjük. Azt mondtad, hogy fölfelé nyom. Azért, mert ahol lelógott, csak szólnom kell, hogy visszakorrigálni vízszintesbe. Azért megy föl. Ez egy csúnya feladat, tudom, de muszáj szólni. Lefelé. Szépen lassan engedjük már lefelé. Engedem lefelé. Nagyon szépen lassan engedjük lefelé. Senkinek nem tűnik fel? Lefelé. Mondja, Dávid, nem tűnik fel? Azt, hogy nem haladunk lefelé. Ja, jó észrevettem. Szépen lassan lefelé. Ott Lukiknek egy picit lóg sajnos. Lefelé. Lefelé. Alulról. Lefelé. Lefelé, fiúk, Ez gyorsabban is lehet. Csak alul. Tibor, közben nyomj, engedj, ne ilyen gyorsan. Rózsaszín körül, csak ne ilyen gyorsan. Szépen lassan engedjük Nagyjából jók lefelé. vagyunk. Na már, Nagyon lassan. Nagyon lassan. Na, innen kezdtétek 3 percet. Ott a végén lóg egy kicsit. Igen, itt. Jobban engedjétek középen, ez a 4 ember. Még egy kicsit, Orsi mellett kiáll. Jó. Balázs. Jó, mehet tovább lefelé. Mehet. Szépen Kicsit lassan. lefelé. Lefelé. Milliméter pontosságra lefelé. Az a végén. Ügyesen lefelé. Itt egy picit magasabban van. Nem engedik le. Az a szélén a 4 Balázs és Dávid, engedjétek meg. Hallod, nem is fogom. Akkor te csalsz. Nem viszi le, apa csak tartja. Ő sem fogja. Ez jó, senki sem fogja, mégis fönn van. Ez egy mágikus rúd. Ez a levegőnél könnyebb, azt nem mondtam még. Lefelé engedjük Itt. kicsit. Engedjük. Most egy kicsit túl volt. Orsi, nem tudjátok rendezni? Én Igen, Anna-Mari meg az Ildikó. Itt egy picit, nem örültök, hogy mondom, de itt egy picit mindig lóg. Elnézést, hogy szólnom kell, tudom, hogy nem jó érzés, de muszáj mondanom a szabályok miatt. Most teljesen jó, nálatok most tökéletes. Itt egyszerre ugye le lehet ezt engedni, az szépen egyszerre. Anna nem nyúl hozzá rúgtól. Egyébként, ha okosan csináltuk volna, akkor buff, és lesz az. Nem, úgyhogy mindenki hozzá nyúl. De nem, egyszerűen nem értem, hogy miért nem megy. Dávid, lehúzod az ujjaddal. Igen, mert nem hajlandó engedni. Ki nem hallom, de nevezzel a bűnöst. Gyertek! Végre. Engedte is kapva, légy szíves. Egyenes, nézzétek, hogy egyenes legyen. Itt egy picit Kanyar se bocsánat. legyen benne. Egyenesen lefelé, menjen,
Ott- Engedjétek, Dani. Ott egy kicsit hullámzik. Dani, engedd, Dani. Én engedem. Mit csinálunk? Én engedem. Anna egy kicsit nálatok lóg. Kicsit korrigál, légy szíven, nálatok lóg. Lefelé. Dani, engedd, Dani. Mi Balázs addig írunk, jó? Menjen. Na, Anna Mari miért is ügyes? Anna Mari. Letérdelt. Engedd. Dani, nem, Angéla, engedd. Ó, ott a végén lelóg, Zolék. Dani. Mehet. Ott van egy. Mehet. Nem megyek tovább. Nem megyek tovább. Viszonylag hullámos itt van. Igen. De hogy hullámban rossz el. Igen, bocsánat. Ferdén nézel. Ügyesen menjünk, lejjebb, engedjük. Ügyesen. És már csak Judit áll meg Anett. Angéla. De igazad van egyébként. Menjünk lejjebb. Anett! Elengedte, felvettem. Lejjebb. Rögzítettem. Mehet lejjebb, Anett. Bocsánat. A hölgyeket is. Egyszerre, Daniék. Menjünk. Ebben az irányban menjünk. Klári, jobban, igen. Jó, Klárítól kilöve. Megpróbáltad. Gyorsan. Egy, kettő. Itt egy picit még, bocsánat, hogy mondom, de Paléknek kicsit még 10-re menjünk lejt. le. 6, Merre? 7, 8, 9. Klári, kicsit még nincs. Vegyétek csak vissza! Vegyétek. Leengedjük, tudjátok, 10-re leengedjük, azt beszéltük. De az egy olyan még ott lefele szépen 2, 5, 10. Na, egy tapsot azért megérdemeltek. Bár